Hello. Hello, pillanatok kérdése, és át is kapcsolok. Most kapcsoltam át, így. Szép. Milyen nap van ma? Csütörtök estét mindenkinek, aki itt van. Elképesztő jumpscare-eket lehetett itt most hallani. Remélem lehetett hallani. Azt, hogy próbáltam, hogy minden működik-e. És azt is remélem lehetett látni, ahogy itt mentem a minden menün, ami létezik. Az a szituáció, hogy most várunk Rékára. Utána pörgessük is a Stardew-t, amit én nem tudom, hogy hol hagytunk abba, de majd rájövök egyszer. Addig is leszünk és nézik egymást, és nem csinálunk semmit. De nem sokára elkezdjük, ebben biztos vagyok. Addig körbenézek a Steamen. Azt a mindenit. Nem semmi dolgok vannak itt a Steamen. €80 kerül a Flight Simulator, azt a mindenit. Éha. No. Ez a helyzet. Itt egérkeresések vannak, úgyhogy még várunk egy kicsit, és utána kezdhetünk. Vayne. Ez mi? Ezt a játékot még nem ismerem. Hűha! Ezért, hát, tudom, hogy sokat láttak belőle, én nézem a Steamet. Ezért nem tudom, mi Dying Light. Early Access. Még csak Early Access. Nem tudom, lehet, hogy egyszer megnézzük. Beraktam. Igen, beraktam. Ajajaj. Payday. Az vette. Lies of P. Na, mik a legkelendőbbek? Steam Machine. Az a legkelendőbb a Steam Machine. Meg a Chameleon. De én arról néztem valami videókat a Hellna.
A dispatch. Dispatch az nagy lehet. Más érdekességet nem látok. Planitzo. Biztos, hogy nem fogok én a helyre játszani. What? Schedule. Micsoda az a schedule? Mi ez egy gang szimulátor, vagy nem? Far Cry 4. Nem is tudom most így hirtelen melyik. Még mindig semmi hír. Játéktársról. Hogy még mindig nem kezdünk. Pedig nem tudom, mit csinálunk, megint dinózni? Vagy más nem tudom, mit lehet. Mit lehetne? Például. Nem tudom, addig, nem tudom. Lehet tényleg dinózás lesz. De micsoda? Mindegy. Tessék? Dino. Remélem látszódik a dino. Igen, ott a dino. Kirakom full screenbe? Igen. Nem rakom ki, mert akkor nem látom, hogy kapok-e üzenetet. Már most jól megy. Ez így nagyon jó. Ez az, én hallom. Mindjárt is fogjátok így, tessék. Hopp. Hopp. Elképesztő. Átugrom. Nem ugrottam. Át lehet őket ugrani. Hoppá. Az közel volt.
Nagyon jó. Új rekord. Elképesztő. Megvan. Következő stream. No Wi-Fi Dino Game világrekord döntés. Hát itt nem. Valami történjen, ez így már unalmas. Ilyen lassan menni. Na, már itt mit csináltam volna? Mindjárt. Pillanat. Mindjárt. Pillanat. Kérdése. Na, mindjárt ezt üzenik, úgyhogy mindjárt kezdjük a rendes dolgot. Addig én itt elintézek valamit, és mindjárt jó is lesz. Így, talán. Nem így. Mindjárt. Igen, természetesen. Így.
Na, most végigviszem. Nagyon jó. Most kár már új rekordban leszünk. A 1100 már. Elképesztő. Nagyon jó. Ez már új rekord. Nagyon jó. Hopp, átugrottam. Az közel volt. Hopp. Nagyon érdekes lehet nézni. Elképesztő. Hopp, azt is átugrottam. Nagyon jó. Hopp, 4000. Azt is átugrottam, 5000, ennyi. Túl könnyű nekem ez a játék. Nem történt semmi, nem láttam semmit. Hopp.
hogy átugrom őket, hát már túl könnyű. $6000. Értük. Megnézem, azóta jött-e új üzenet. Nem érkezett azóta. Na. Szia Réka! Szia Balázs! Szia Réka! Hogy érzed magadat csütörtök este? Csodálatosan. Tudod, hány darab Csodálatos. egeret találtam? Egyet sem. Egyet se? Az úgy jó lesz úgy játszani. Egyet sem, ami működne. Miért nem működik? Nincs benne battery? Nem tudom. De van 2 darab egerem, meg egy ilyen beszúró cuccom. No. És nem ahhoz van? Vagy? Nem, ahhoz van, de nem tudom mihez van. Oh. Hát akkor mi touchpaden fogod nyomatni? Akkor valószínűleg. Tehát tudod, mit lehet nekem venni? Mi? Tudod, mit kell nekem venni karácsonyra? Ja. Egeret? Jó. Akkor kapsz tőlem majd egy egeret. És legyen ráírva, hogy Réka. Egy anyám ne lopja el. Legyen. Megoldjuk. Itt vagyunk. $35,000 van. És télbe vagyunk. 23-án, ha jól láttam. Szar? Nem, 16-án. Hogy a szarba kapcsolódott erre a mikrofonom? Hogy mi van? Mire? Hogy a Discordra megy a Flash. De a tárgyúvalira már nem. Ezt hogy csinálta? Discordra megy, de Stardew-ra nem. Az egy elég érdekesnek értem. hangzik. Nem értem, mit csinált. Mindegy, hát akkor ilyen vészhangos lesz kicsit. Ó, jaj. Nem baj. Túléljük. Ja, már nekem kéne neked küldenem ilyen kódot, nem? Aha. Akkor pillanatok kérdése. És megkapod. Mert látom, itt rengeteg ember. Ugye? Ennyien már régen voltunk itt. Na. Ó, tényleg valami elájultunk, vagy én nem tudom. 1000 gold. Ajaj. Éjféli tintahalikra. Na, ezt berakom.
Hogy vannak a ládák? Én elfelejtettem. Hoppá. Nem tudom, hogy milyen színű. Yes, itt van a réka. Bal alsó sarokban. Jó, nincs fejem. Most jöttem rá. Hiányzik a fejem? Aha. Hopp. Nem tudom, hol szokott lenni a fejem. De nem Na, szóltak ezzel. Hopp, follower goal. Aj, de utálom ezt a ered. Ott lesz a fejem fölött. Vagy nem? Már csirkéztél? Még nem csináltam semmit. Az jó. Ó, mamma mia. Mit csinálok én most? Mindegy. Ez így jó lesz. Mit csinálok ezzel? Jó. Szétszik. Na. Nagyon jó. Elképesztő. Ez a gyöngy. Ez nem tudom, hogy... Tollacska. Ó, mennyi kávé. Ó, ezt a gyöngyöt ide beteszem. Olyan élvezetes ezt így játszani. Amúgy. Ugye? Ott már voltam. Akkor jó. Átmegyek a másikba. Ó, már disznóink is vannak. Fejdd meg. Csinálunk disznósajtot. Aha, itt van. Jó, megfejem a disznót is. Flyflow nem ad tejet. Mit kéne csinálnunk? Nem tudom, abszolút nem Bányászni, én tudom. nem vagyok így hajlandó. Na, bányászos. Vádán. Feketék azok. Ez az? Ja, kurva. Ojjajjaj, Menj vissza. az horgászós láda. Ez a köves akkor gondolom. Aha. Várjál, hova raktuk a dolgokat? Ide a fehérbe, jó van. Mi? Ilyen tejeket. Ja. Hol a baltád? Bányászunk? Lehet, visszarakom a baltádat. Én megadom magam. Ne, Nem lehet itt ezzel játszani, touchpad-be. hát amúgy azzal tényleg nem lehet. Nincs itt a Ez kutya nem vagyok döntött neki. elég. Advanced. Nem vagy elég hardcore play A gamer. kacsató már nem kell, ugye? Nem. Ja, macskánk van, nem is kutyánk. Várj, megnőttek a tök... Ja, még nem nőttek meg. Nem, akkor már lesz. Igen, és egyik sem megy apa. Mama. Hopp. Nem megyünk. Ó, én megyek horgászni, tényleg. Nem. De. Ah. Még vannak olyan halak, amiket nem fogtam ki. És Nem. télen vannak csak. Megelőzök a Güntherhez egy dolgot. Őskori eszköz.
még elviszek. A Community Centrumbe dolgot. Öt aranyút, hát mi a fene? Ez elég jó. Ó, már csak ez a 2 dolog kell. Egy szarvasgomba, meg egy ilyen vörös káposzta. Aha. Hát menő, akkor már mindjárt meg vagyunk. Úrva szólja. Na, igen, meg vagyunk jövő év nyáron. Vagy mikor van a vörös káposzta? Tavasszal szerintem. Nem vagyok benne biztos, de... Jó. Na, azzal Én meg vagyunk, nem aztán lemegyünk a bányába. Igen. És így oda kellenek majd sok kő. Úgyhogy mennyi kövünk van? Ja, te lent vagy a bányában? Igen, követem a farmot. Ó. Oh. Anya, egy terem a szaros izé. Tudom a beteg. Na nekem egy ilyen linkcot adjál. Linkcotot. Kérek egy linkcotot. Amit ajánlom, hogy semmit sem akarjunk már építeni. Mert? Mert én követ nem adok neked semmire sem. Jó. Amúgy is szerintem már megvan mindenünk, nem? Szerintem is. Ez az, linkcod. Szóval nekem ez a missionom térre. Miért több követ összeszedni. 9000 követ összeszedni? 10 000-et. Jó. Ma van pár. Mert lehet egyszer-kétszer én is besegítek. Ma van 2000 stack. Mondjuk rá, hogy 1000-es. 999-es. Igen. Jó. Apókő 10, úgyhogy már megvan a 1/5-öde. Igen. Ezek a linkcodok. Szaros kődjön utána. Szerintem. Tudok semmit csinálni. Még egyszer touchpad-del kell játszok. Menjek segíteni. Nem kell. Legnagyobb segítség neked most az lenne, hogy adna valaki neked egy egeret, nem? Ez biztos. Meg ez a szargyójáról. Hogy nyomassa, Abigail? Itt is linkcot, persze. Azt hittem, azok csak a folyóban vannak.
Na, amúgy hallom, nagyon jól sikerült a bicózás. Na, elképesztően jól sikerült. Annyira jól sikerült, egy nap alatt körbe mentünk. Én hallottam róla. Szabó Máté olyan speedrunban nyomta. Ha Szabó Máté volt a leader. Szabó Máté megmutatta, hogy kell. Igen, Egy nap alatt. hát simán. Tough. Szabó Mátét nem lehetett megállítani. Azt mondta, hogy most kész, és akkor kész volt. Szia, Bodó! Mindenki ment vele haza. Szia, Máté. Szia, Bodó! Nem lehet hallani azt, hogy itt csapkodom a gépet. De hallottam amúgy. Nem tudtam, mi volt a hang, de most már tudom. Mi a helyzet, Máté? Jaj. Hol vannak a sügérek? Minden szuper? Akkor jó. Mit teszel? Mit nyomadsz szépen? És most kajáltam. Te is? Te mit? Magamnak megettem a pizzáját. Hát mi ez a ronda állat? Milyen pizza volt? Szar. Ez szar. Elméletek kukoricás, de volt rajta 2 darab kukorica. Hát az nem sok. Hát nem. Pedig a kukorica az egyik legjobb dolog a pizzán. Yes. És aki szereti a ananászt a pizzán, azt elítélem. Hát, Aki magában is szereti ananászt, azt is elítélem. remélem a Ádám ezt nem hallgassa. Ádámot még inkább elítélem, de nem csak ezért. Szegény Ádám. Ádámot nem csak ezért ítélem el. Nem azért, mert Wow. igen. Nyugodt vagyok. De nem Igen. megyek haza. Én elmentem aludni inkább. Joghurtot friss kenyérrel, az menőnek hangzik. Ilyen izé. Mint gördiétem, vagy? Átrakom a fejemet. Nem Na. kicsit. Nem azt Téged is mondom. elítélek. Téged is elítélek már. Úgy a fejem. Azt higgyeld, a halak hogy jöttek? Mondom, télen horgászni a legjobb, ennyi. Tényleg más nem lehet csinálni. Ezért jó horgászni télen. Tévét még egyszer fölveszem, még egyszer kirézsel. Mi? Hol vannak a kövek, azok itt vannak, jó? Jó, De Balázs, te rész. csinálsz itt mindent, én megyek. Menjen, megcsinálom. Mondj, Máté, hogy jöttél nézni? Szerint. Ennyire ment haza. Kit szerezzél meg nekünk ide? A csajszidat. Igen, Bodó. Az olyan érdekes játék, ezt olyan jó nézni. Szóval, Ezt így mondd meg neki, hogy ennél jobb ez játékot. egy nagyon érdekes játék. Igen. Mondd meg neki. És Réka nem rétel rajta egyáltalán.
Azt a kurva mennyi faszom. Boló. Megölöm magam. Hallod már? Istenem. Nem tudok. Mit csinál? Jó. Mi Megöl. történik ott? Éppen nyírtam ki a slime-ot. Most raktam el a most. Wow. Ez az összes fanedvünk, ez a 2 darab. Ez a retek nem kell. Rékát hangosabbra? De Nem vagyok elég hangos. tudom a Rékát Ja, hangosabbra tenni. váljak! Ne! Nem mondom. Fölhangosítalak, jó? Mert én megsüketülök, hogyha itt hallak. Mondjuk én. Nem, amúgy nem tudom magasabbra rakni, ez a max. Balázs invázión van, meg fog halni. Inkább elmegyek innen. El Azt akarom mondom- adni. Azt tudom csinálni, hogy itt fölhangosítom. Nem ezt, hanem... Hogy kellett ezt csinálni? Tudom, Balázsot kellett. Nem tudom. Én sem tudom. Máté, Options. véletlenül egered, amit oda akarnál nekem adni. Úgyhogy pont most. Eljössz ide a motorkádba, és Így. Így jó? Réka, így jó lesz a Réka. na. Nem hallod eleget a hangomat? Jó, szegény. Nem volt elég a 15 perces podcast. What? De Máté fent van a OnlyFans-en, és a podcasteket osztok meg az emberek. Ó. Mennyibe kerül? Pénzért. Hát 2 euró egy hónap. Hát még nem sok. Jó, szuper. És a játék is jó? Azt szerintem nem érdekel. Nem szeretsz meg a nődet. Akarom, hogy lássa, hogy milyen nyugodtan játszom ezt. De akkor engemet Nyugodt látna, játék. nem tégedet. Milyen nyugis játék. Engem ne is lásson, mert... Szuper. Van egy érzésem, hogy Máté így se hall engem. Valami. Jaj, amúgy nem most van a Black Market, és így most totálisan lemaradunk róla. Én nem is akartam többször menni. Ja? Nem úgy akartam, mert ott vannak Lemaradsz a róla, az ilyen értékes hangok. tesztkérdés húz. Júj, belerobbantottam magamba. Oh, Hoppá! oh. Sucks to be you, I guess. Mi a macska? Macska amúgy miért nincs bent? Hol benn? Nem fázik? Házba bent. Azt elviszem a Clintnek. És megyünk orgászni. Orgász a sügér, 4 sügéret ki kell fognom. 4 sügéret? 4 sügéret, igen. Na úgy Máté, sajnos ez a stream rövid lesz. Mivel nekem el kell mennem aludni. Ki tudja, még lehet én nyomok utána valamit. Na, hajrá! Tudod mikor nyomja 5-kor, hogy tudjam nézni? 5-kor? Én akkor még éppen álmodni fogok. Na, bár csak én is álmodnám. Jó van, Clint, adjad a pénzt, 500 gold, 1 vasrúdér. Nem, egy holnap megtanulok segget terülni. Szóval... Mi? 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 Most mi? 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 Ez egy mi? Mi?
Balázs kicsit félre van. Én? Hogy mikor megyek? Hova megyek? Mindenkinek vasrút kell. Szóval, ha nem megtalálok sikertörni. Remélhetőleg. Biztos élvezetes lesz. Úgyhogy csinálok semmit, amúgy meg. Szóval végre fogok valamit csinálni. Kurva anya. Szóval az életem munkája eddig nem nagyon csináltam semmit. Lehet nem is megyek orvosnak, hanem csak ezt fogom dolgozni. Aztán nyugis. Nem volt. Lehet azért, mert nyár van. És úgy durva, hogy tegnap milyen meleg volt, hogy haltunk meg. De nem csak a personál halt meg, hanem a páciensek is, vagy mindenki halt meg éppen. Nincs klíma. nincs ott klíma. Ahelyett, hogy klímát vettek volna, mert sehol nincs a kórházban klíma, vettek még egy CT-s képet, még egy MRI-s képet, de az a baj ezekkel a gépekkel, hogy nincs ember, aki dolgozzon rajtuk, mert kevés ember, mivel nincs klíma, senki sem akar menni dolgozni. Nem. Hát mondjuk, akkor jó, hogy belefektettek abban, nem? Na, nagyon okos volt, nem tudom, ki gondolta azt, hogy ez jó lesz. Hát figyeld. Ez van. És összerakták a CT gépet a kórházon kívül, és most nem tudják bevinni. Azt a mindenit. Ez ilyen 200 IQ-s emberek lehetnek itt. Nem tudom, ki csinált ezeket. Simi És le fogják bontani a falat, csak hogy bevigyék. Igen, szétsztik a falat. Igen. Szia, Simike. Csá! Én Simike. Simi. Hát a Simi. Most már nem biztos ember. Ismerem? Mi? Hát, a Simi, harmadikból. Ja. Simi. Most már nem bízok benned, most már nem. Miért? Mondjuk elkezdtem beszélgetni Ádámmal, és kiderült, hogy nem Ádámmal. Hát Ádám volt, csak nem az Ádám. Igen. Oh yes, kávé. Nem megyek Igen, le. Simon is vonatkozik. De is. Mert körbe tekertétek a Balatont, és az volt. Én már ezt nem. Hagyjál békén. Tudod, inkább meghalok, csak hogy előhúzzam a kardomat rád. Simike, most hol vagytok? Ja, őket ott hagytad? Mi? Úgyhogy hol van? Hát ők ott maradtak. Ja, kivel? Hát ők Oliver? ketten, Oliver meg a Simon. Ádámot is ott volna. Ádám az végül hazajött. Nem velünk, de hazajött. Az képest milyen régóta terveztétek. Nem sok ember maradt ott. Nem figyeld. Így, hogy kipróbáltuk milyen 40 fokba biciklizni, szerintem nem sok embernek lett kedve. Hát nem. Én majd Enikőmmel megyek vasárnap. 40 fokba körbe biciklizni a Balatont. Igen, honnan tudtad? Azt hittem, hogy csirkén kint van, közben vett szoboroz. Nem, ha Máté azt mondta, hogy muszáj biciklizünk, szóval megyünk biciklizni. Igen? Hova mentek? És mikor? Hánykor? Nem tudom, reggel. Jössz te is? Ne, hogyha reggel, akkor biztos nem. Így a 2-vel fog menni. Ugye 2-vel? Az ilyen 1,3. Igen, hogy így megcsináljuk 10 óra alatt, amúgy 50 km-t lebiciklizni. Na, figyeld. Azt úgyis jó.
De te is jössz velünk, hogy a kempingre. Attól függ biciklizünk. mikor. Nem tudom. Ez majd a Máté megmondja. Ugye Máté, mikor megyünk? Csak ne legyen 60 fok, mert akkor én nem megyek sehol. Amúgy én ráérek most, Pont most? 26-ától egészen 30-áig. Szóval, hogy Már. akkor én nem dolgozok. És Enikő túrázni is akarsz, szóval úgy megyünk, hogy kettőt alszunk ott. Mi van? Mi ez achievement? Nem tudom. Én is nézem, kérjenek egy biztonságosabbá tetted a völgyet. 4 darab rovart megöltem. Ja, jövő áprilisban? Az jó, akkor nem lesz még meleg. Mi? Basz fel, Máté, én nyáron megyek. Miért nyáron? Meg fogsz halni. Ki érdekel? Ekkor érek rá. Hallod? Én áprilisban érettségizni fogok. Nem tudom, te mit fogsz csinálni, de én érettségizni Áprilisban már nem fogsz érettségizni, megnyugtatlak, de készülni fogsz rá. Amúgy igen, Bodó, mi jövőre érettségizünk, úgyhogy ilyeneket nem fogunk csinálni szerintem. Nem, Máté, mi most csinálom mindent, amit csinálni akarunk. Hogy ilyenkor felvételizni fogunk, meg érettségizni, ne viccelj. Nem Igen, tudom, mikor kell felvételizni. ilyenkor Elmegyünk szépen intézni nyáron, fogjuk. most fölveszek egy kalapot, az biciklizek 40 Jó, fokban. augusztus az jobban hangzik, mint április. Augusztusban is mindjárt megmondom, mikor érek rá. De nem annyira. Vagy júliusban jobban ráérek. És utána kell mennünk Szlovákia ringre, Bodó. Mit csináltak? Autóversenyzők leszünk. Hoppá. Nem, mire mentek? Hát vezetni. Vezetni? Na, Ennyi pénzetek van? hát igen. Ez Máténak már elfogyott, hogy pénze orosz. Szia Szabó, Még vesz nekünk a kaját is. Före. Ugye Máté? Tudsz Igen. erről, Bodó? Tud. És nem egyezett bele, de nem érdekel. Csá! Ciao. Kesztyűs lovadat ide lebaszod a küszöbre, bazd meg! Hogy menjek innen el? Hát már haza megy. De én hogy megyek haza, érted? Hát, én is kikerültem. Érted? Mi a helyzet, Szabó? Túlélted a tegnapot? És a mai napot is éled? Mit tettél, Máté? Finoman? Nem élted túl? Ó. Oh. Még mindig nem jó? Éjszaka született egy kecske. Mi? Van. Ki random születik egy kecske? Te ezt honnan vetted? Írja nekem! Éjszaka született egy kecske, akinek Fly Flow az anyja. Mi van? És ki a apja? Eszetem. Ő legyen a neve. Te nevezed el. Na, adjatok neki nevet. De az a neve, hogy... Nem tudom. Legyen klimatizáció. Ha már nincs a izébe, kórházban. Ez lesz a teheneknek klimatizációjuk. És nem segített neked semmi se, Szabó? Szenetették. Mi? Szenet. Igen, olyat. Még ott vettünk Győrbe.
Igen, elhiszem, hogy sok volt a meleg. Én is elég sokat vagyok a Mátéval meg a Balázsral, de ki lehet bírni. What? Ugye? Ki a titkos barátod? Én nem mondom el, Miért nem? mert ez titok. Azért titkos barátom, mert titok. De nem titok, mert neked nincsenek barát. Ja, jó. Akkor is titok. Azt nem Már tudom, hogy... szereztem a sajátomnak ajándékot. Jó, én nem tudom, hogy a enyém mit szeret. Azzal van a baj. Hát mondd meg mi? Ki? Nem. Megnézem, hogy van-e vele már valami. Amúgy miért nem néztem meg a streamen, mi a bőle? Ugye? Hoppá! Itt skill issues van. Jó, már tudom, mit szeret. Kaptunk nyúllábat. Még egyet. Nagyon jó. Kirakok békát. Megkapálni. Sebastian, már nem beszélek. Mi? Sebastian, nem beszélek azóta, mióta együtt vagyunk. Mi már rögtön szakítani fogtok? Dehogy is. Ja, akkor jó. Ha még nem házasodunk, addig nem vagyok vele hajlandó. Kurva ráda! Hát elugrik, bassz meg! Ne üss rá izével. Csákánnyal. Nem is csákányom. Nem. Ki sem tudom nyitni. Nekem amúgy nincs komolyabb gondom tegnap után Szabó. Úgyhogy én sikeresen túléltem. Öltétek magatokat? Mi történt? Köszönöm. Igen, amúgy az fölmenni azon a dombon azért szenvedés volt. Aztán neked rovarhúst. Ó, az kell nekem majd. Csalikra. Mit csináljak ma? Nagyon a bányát. Nem tudom, Tektem bár... valami pénzt. Ne. Nem, mondjad. Az kell nekünk a pénz a izére. Arra. Tudod mire? Növényekre. Növényekre. Töltsed el, de hagyjál 20 000-et. Mármint mire költenem a pénzt? Nincs mire költeni, csak Nem arra tudom, mondtam, hogy mire. még van 10 nap és nincs mit csinálni. Nem megyek a sivatagba. Nincs hely. Összes ládánk meg van telve. Nem mondod. Én ezt már nem bírom, Réka. Csinálj több ládát. Nem, Amúgy csak a tép. nem szabad csinálni több ládát. Mert Nincsenek tojásaink se. Most már van egy. A macska. oké. Én várom a sivatagos ember tevéjével. Tétova teve tovább.
Most a Ja, Rékát a igen, térképen aztán- hol mutassa? Ott mutassa. Ahogy nem azért mondom, Ez a pillangó kunyhó. pillangó kunyhó. Nézd, lehet ebből a gyöngyből ilyen dupla ágy. Ilyen rózsaszín ágy, ami mosolyog. Ó, hellna. Biztos, hogy nem. De mindjárt Én is. veszek magamnak. Én is megyek utánad. Nem hoztam magammal a gyöngyemet. Ahogy én se, úgyhogy nem baj. A kaszinóban nem engednek már be minket? Nem hiszem. Hogy kell bejutni a kaszinóba? Ha valami ilyen taszkot meg kéne csinálni, ha? Miért? Nem ilyen. Ott a kamera, a kaszinós nem. Nem akarok venni semmit. Most így kérdez. Mit lehet itt nálad venni, csajos? Narancskóla, hát elég szarul néz ki. Pedig pont róla akartam. Hát most havazik. Kicsit. Rövid nadrág! Ez nagyon taful néz ki. Ebbe fogok házasodni. Legyen Rakod úgy. szoknyot. Látok magamnak egy rakott szoknyát, vagy egy szoknyát, vagy mennék be házasodni. Szóval, hogy a hosszú dresszt az szarul néz ki. De ezek a szoknyák egész jó. Mit a szoknya? Várja, mi? Itt lehet venni házassági ruhát. Szíveshetőek! De hülye nem. Csak fehér gacsók meg szoknyák. Ja, házasságra nem feketébe kéne menni, mert hogy ez ilyen szomorú dolog, hogy már... Érted, hogy a életed de nem leszel szabad? Lehet, hogy itt is alapítás életben a ház. Ez egy szoknyát. Én nem fogok. Ne is. Jó, Espresso. jó, majd lehet beszélni. Mágikus kandis cukor. Hol a anyámba vagy? Itt ennél a nőnél. Milyen cukorkát adjunk el? Mágikus kandis cukor 3 prizmatik sarba kerül. Nagyon szép. Szia. Jaj, megnézem milyen halaim vannak. Itt még nem fogtam, pedig azt most kéne. Azt tudom, mik ezek. El kéne kezdem rákoskodni. Rákoskodni. Rákászkodni. Vagy nem fárasztó vagy. Hát igen. Eltűnt a lovam. Nem tudom, kivitte. Szörnyű. A tegnap azért, mert lecseszted tegnap azért. Mi? Azt a kiszedte a Maradj lovat. csömbbe, te nyúl, macska. Azt hittem, mert hozzám beszélsz. Nem, nyúlhoz, ami a macska. Gondolkodtam, hogy megverlek, de és megúsztad ezt. Nem lehet berakni. Ez egy tipikus probléma, hogy nem lehet berakni, de itt ezt nagyon nem lehet berakni. Engedtétek, hogy a Balázs utát kapjam. Itt is világos sör van, meg ott is, vagy mi? Nem, itt nincs. Ez kirendezte így ezt a ládát, ez fáj nézni. Mit? Ezt a ládát. Te! Én biztos nem rányomok a automata elrendezésre. Hát nem lett jobb. Nem. Mindegy. Itt is. Azt a mindent. Jó.
Szerintem Réka, így aludjuk át az összes napot. Télbe, nem? Ja. Ja. Kompázok egy... Karácsonyt, és jó lesz az. Na, aztán többit átalutassuk, mert már... még a Sebastiannek a színapja mikor van? Ez is valamikor most lesz. Úgy már volt? Annyira érdekel. Volt neki? Hát, valamikor tényleg van. Ó, én nekem is a Leával kéne barátkoznom még. Na ja. Hogy még bemutathassuk, milyen egy házasság a Stardew-ben. Igen, az még meg lesz, szerintem én már tavasszal házasodom. Én is kb. Még át kell mennünk a szigetre is. Azt is megmutatni. Milyen sziget? Milyen Ami majd- sziget? Allokkolódik. Ha? Megcsinálod a community centert. Milyen sziget? Hát ez sziget. Nem tudom, hogy hívják azt a szigetet, de ilyen sziget. Hol? Hogy hol van, azt nem tudom. Azt tudom, hogy a óceánban van, és van egy hajó hozzá. Mi? Igen. Balázs, mi már kijátszottuk ezt a játékot? Nem, de én nekem ilyenben van. A én világomban. Ja. Ja, ennyiben nincs. Ja, Találod miért? mert nem játszod. Mert nem horgáztam. Mert nem horgászol. Amúgy lehet, hogy a Willivel el kell érni 10 évet, vagy nem tudom. Hogy? Hogy Hogy ez megkapta a sziget? hajót, vagy én nem tudom. Mert azok csak hajóval lehet elmenni. Mert én ezt most kikeresem. Nem tudom, mi a Meghallgattam magam. sziget neve. Az Ginger Island. Ginger. Ginger Island. Aj. Amúgy skipelhetnénk a napokat, ugye így karácsonyig, mert már megmondtam kicsit. Jó, akkor megyünk aludni? Igen. Mondjuk állatkákat rendbe kell rakni minden nap, nem? Aha, igen. Mondom, megcsinálod a community centert, akkor a Willy küld egy levelet. Ó, ez ki? Emily. Hát most pont nem néz ki oda, mindegy. Mi? Hát a farm. Ez vagy itt. Gyere tavasszal. Igen, jöjjön. Ó, megkaptam tőle a varrógépet. Elje? Vagy hogy ő hozzá És mehetek. Igen. Na, hozd a fejőt. Mindjárt, csak még itt föltartanak. Na, megyek. Neked már volt ilyen szörnyes napod? Mi? Dobjad. Thank you. Volt, igen. Jó, az nem még egyszer. Nem olvasom el. Most voltam ott, Balázs, csak meg kell fejned a tehenyeket. De én a nyulakat is meg akartam nézni. Én meg akarom nézni a klimatizációt, hogy működik. Ott a klimatizáció. Hogy nyomja? Hol? Ja, Ott, ja, igen. kicsibe. Szia! Te szép vagy. Honnan születtél te? Flyflow az melyik? Hát nem tudom.
Ez itt a Flyflow nálam. Flyflow, ki engedte meg ezt neked, hogy te csak így szülj a semmiből? Szégyen. Ezt Család. pont máma láttam ilyen Instagram videót, ezt elküldöm neked majd. Ezt Miért elküldöm nagyon kis neked. szeme neki? Jó. Elküldöm, hallod Réka? Én elküldöm neked. Milyen is elküldlek valahol. Jó. Jó, akkor mehetünk aludni? Ja nem, még a üvegház. Én megnézem, hogy az fest. Melyik napon a szűcsnapja. Megnézed a Leát is, hogy most-e van neki? Valamikor? Nem. Nem Miért mondtam. nem? Tavasszal van, nem? Vagy ősszel van? Nem, Nem már volt? tudom. Nincs odaírva? Akkor lehet. Mennyire légyzeljek ki szerinted? Nem tudom megnézni. Jó. A maga teszem azt csinálnak a színapja. Leállnak 23. Na, jó. Akkor ő neki bekészítek egy kecsket sajtot. Jó, skippeljük 23-ig. Jó. Utána másnap meg már karácsony van. Na, amúgy a... 5 kristály kell a szemnek, de cuki csajszínak kell venni egy szóval tenni. Akkor én nem viszem. És hiszek a kuthának. Vasrút kell neki, vagy mi? Günthernek. Nem a Klimnek, Günther. Mi? Klimax. Csávónak. nem? Annak igen. Vasrúd. Mit akarod? Amíg te oda elmész, addig én nem tudom. Szerzek fát, vagy valami. Ó, amúgy. Legyen hasznos. Eladom ezeket például. Ezek a mi fáink. Hűha. A szem szerint a saját házában van? Lehet. Púderdénye. Ezt még pont el tudom ültetni. Na, itt van a házán. Na jó, gyere ide. Na jó. Oh yes, teleport totem. Látlak ám, hogy hol vagy. Csinál. Nem. És most oda megyek hozzád. Ki az a ház, tieteké? Azt mondja el, Milyen jó szar. menj ide. Mi? Nem kell a szoknom. Na, tud fel magadra. Pedig ez egy bronz alapú csirkeszobor. Az itteni ősemberek nagyon szerethették a csirkéket. Nem fel tudni maguknak biztos. Va. Va. Inkább menjél aludni. Örö. Jöjjek hozzád? Ne. Takarodj innen. Nem, már átfeküdtem.
Ne, nehéz vagy. Mit mondtál? Az, hogy nehéz vagy. Jó, hagyd meg. Hát így most meghaltam. Kb. Nagyon bosszúsak már a lelkek. Mennyit érnek ezek a dinnyék? Nem? Nem. Brás, fejtsd meg apa. Megfejtem Megfejted? mindent. Hogy mehetünk aludni vissza. Én, ez olyan érdekes, hogy egyszerűen nem lehet elképzelni. Nem baj, tavasz lesz, és akkor boldogság, szerelem. Vehetek magamnak izét. Mit akartam menni? Nem tudom, mit akartam menni. Nem tudom, de ne vegyél, hanem gyere aludni. Köszönöm. Na. Mit csinálod vajon? Itt áll kint. Itt van is. Csinálja ezt. It's crazy. Gyere aludni. Jó, elülteted. De egy helyre. Nincs több. Még lenne. Gyere! Gyere! Ha így folytassuk, mára nem leszünk meg tavaszba. Nem holnap. Következőre folytassuk a karácsony. Nem. Tavasszal, igen. Mi? Az született egy fehér tehén, akinek Gertruda az anyja. Mi történik ott? Nem. Nem tudjuk ki. És egy Gertruda anya, akkor ő legyen Gertrudis. Ugyanazt szívem. Bánkban. Bánkban. Miért nem András király akkor? Mert ez lány, tényleg. Amúgy ott csak lányok vannak, nem? Igen, és úgy látszik, hogy Réka. kifejlesztették azt, hogy nőként tudnak szaporodni, főzni. Nem kivel, te voltál. Én tudom, hogy te voltál. Nem. 10 darab kemény fa. Vagy te. Mert elviszem neki.
Nézd meg bánt, meg klimatizációt. Megnézem a bánkbánt meg a klimatizációt. Következelnek az ezt nem egy Angelina, nem is levág. Angelina. Abba a pillanatban adom el. Életem teljesítmény ez a szóló kettős magyarban. Ez miért az a szóló kettest? Szörnyű. Ha kijavítok így az E3-ast, kiszedi nekem a 3-as és mondjuk beír egy egyest, akkor egyes hátra. De nem ajánlotta föl, úgy voltam el. Nem ajánlotta, akkor fogok én. Ezért itt azért. És ezért adott egy 3-ast. Mi? Vagy 3-ast, 2-est. Na. Azért kellett volna halad. Mi? Nem akarok a sivatagba megvenni azt, amit meg akartam venni. Ne menjél a sivatagba. Gyors leszek. A nő. Jaj, lóval megyek én. És hol a buszsofőr szívem? Hol van? Majd jön egyszer. Amúgy igen, Réka Bodónak igaza van. Így igaza van. De tesó, hogyha nem, megnézi a átlagomat 1,7-re állok, nem fogja azt mondani, hogy javítsál, mert nincs. Mert csak úgy tudtam volna javítani, hogy 1-3-as kiszíti nekem. Csak úgy álltam volna egyesre. Hát akkor megmondod neki, hogy nem lehetnek javítani azt a írásbeliket, nem tudom. És mindenki, akinél látta, hogy javíthat, vagy úgy gondolta, hogy javíthat, akkor mondta nekik, hogy hát javíthatok. Máténak sem mondta igen. Nagyon hasznos dolgot vettem amúgy. Mit? Ugye nem került 10 000-be és nem semmire. Láttad, hogy lement volna a pénz? Ki mondta, hogy pénzből vettem? Ó. Mit vettél? Meglátod, berakom a házamba. Rakd be. Velem. Nekem kell egy kristálygyümölcsréka gyorsan. Nem. Itt a izé. Nénike, aki át akar minket verni. Mi? Na hol fog ez elférni? Nincs is helyem rá. Hol rakom? Kristálygyümölcs. Nem. Valami oké. Jaj, ezt akartam. Ezt még megnézem, hogy ez mi. Ide mi kell? 100 keményfa. Ez easy. A Balázs amúgy pillangókunyhót vettem. Hogy rakok bele pillangót? És azt szerintem csak dekoráció, semmire nem jó. Mi? De miért pillangókunyhó nem lehet bele pillangot rakni? Mert van madárház is, és abba se lehet madarat rakni. Miért? Én akartam bele pillangot. Verve. Ennyire túl könnyen bedöltél nekik. De azt hittem, lehet fel pillangot. Én megyek fáért. Kemény fáért. Belerakom a halad.
Jaj, hol loptad a kecskesajtot, csak nem a leát kaptad. Miért a én izémben csinálom azt a dolgot? Azért, mert kell nekem a vasbaltád. És miért van ott? Benne is nálad? Mert oda raktam. Na gyertek! Slimék! Hova mész? Már fut előlem. Én is futnák előd. Jó. Ennyi. Egy ilyen nagy Jó. Semmi esélyük nincs ellenem. Na jó. Mi? Mire jöttél rá? Boldog vagyok. Mi raktál bele Ha pillangókat? berakom... Nem, hogyha berakom a házba, akkor a pillangók én házamba fognak köbdösni. Ó. Szóval hajrá, köbdössetek. Hol vagytok? Jó, ég nézem. Pillangó van a házam. Valaki vár rám a koponyabarlang 100. szintjén. Ez nem cuki, te jó ég. Na jó. Ennyi megnézem én is. Kíváncsi vagyok. This purchase I made. Na, hol vannak a pillangók? Aha, tényleg ott röpködnek. Egy van, nem? Egy. De ha egyet többet számba kell ragozni, nem? Igen. Ez nem tetszik, Balázs. Megérte nekem. Elhiszem. Ültetek egy fát. Hajrá. Oda. Ezt eladom. Senkinek nem kell. És megyek aludni. Mondta, miért csak ott lebegsz a semmi közepén? Hogy? Mentem aludni. Ja, izém? A fejem? Fejszkem. Oké. Miért? Hol legyek? Rögtön a chatre. Rak magad rá. Chatre? Igen. Ne gyere be. Ott van, bemész a fürdőszobába, ott van egy kis táska. Nagyon szép, hogy ezt tegnap is mutattam neked. De ez így nem jó. Ott lesz. Bemész a fürdőszobába, ott van egy kis táska lent a földön. Kiveszed abból. Jó, akkor nem kényed be magad. Mennyi? Ha mennyi? 4. Ez az én álmom, hogy így éljek. Most nézd meg, már 4 van. Mi? Már 4 van. Mi? Mi 4? Pillangó. Ja, bent nálad? 1, 2. Még csak 2-t látok. Akkor én kimentem, meg 4 van. Most csak 2 van. Na, gyorsan skippeljük, holnap odaadom a ajándékot. Szerdán karácsony és boldogság, szabadság, szerelem. Ja, a bánkbán nem adta ilyet. Ki a szar, adja a piút.
a bárány, de nekünk nincs olyanunk. Hát ez egy nyúl is adja jót. Nyúl is ad. Néha. Hát jó, mert most adott 2 is. Na, az jó. Ez úgy van, mint a izét, tudod, a kacsa. Az vagy tojást ad, vagy tollat, az meg vagy lábat ad, vagy gyapjút. Szegény. Ezt nem értem, hogy ad lábat, hogyha utána Nem 2 van értem. neki. Nem kell értem. Akkor jó. Innen kaszálok egy kicsit. Nem. Hol? Amúgy hogy vagytok? Chat? Ezt még nem kérdeztük valahogy. Sőt, már szerintem elment aludni a chat. Csak így juthattak. Miért mentek el aludni? Mert unalmas csinálunk. Nem. Akkor amit én csinálok. Ja. Na, Máté még nem ment el aludni akkor. Máté velem alszik ma. Ugye? Meghozod egeret nekem. Egy vagy. Hát, halljál már meg. Nem te, Köszönöm. nem te. Nem megyek. Na aztán... Holnap új fittem lesz. Balázs, te láttad a fittem? Nem. Elkülönnek. Küldjél. Így megnézheti egész stream. Ami, aki a Ó. Máté. Nem fogják megnézni, ezt csak én láthatom. Tiszta szexi vagyok rajta. De te mindenhogy az vagy. Helena. Na, még mennyi fa kell ehhez a 100-hoz? Ja. Where is the tree? Ó, már csak egy darab kell. Ó. Na jó. Hol vagy? Itt vagy. Alszol? Mhm. Akkor én is alszok. Nagyon jó. Hopp, Sándoréka fényképet küldött. Megint 4 van. Velem az. Szik. Nem nézted meg? Mi? Megnézted? Ja, a lepkéidet? Nem. A képet? Ja, még nem. Megnézem. Még itt elintézem a állatkákat. Elintézem a kisebbeket. Jó. Ez az adjad a tejet, Azi. A Flyflow is adja, és a Desike is adja. Ja, ez a A klimatizáció. klimatizáció, mert még nem működik. Vagy? Működik? De a klimatizáció is már adott. Gyújtjuk. Már csak a támpán nem ad. Klimatizáció még látszik. Na. De a
kecskeink nem szeretnek minket annyira. Tehát, hogy romlik a minősége a tejnek. Van elég kajájuk? Na, még van itt a silóba egy pár. 69 széna. Na, én megnézem a képet. Nincs kép. De van. Sűjha. Ez aztán nem semmi, Réka, ez nem semmi. 10/10. Holnap sárga lesz a film. Miért sárga? Minden napra más. Hát, van ez a körim vette nekem, és van amiatt a kórházban adnak, és amit a kórházban adnak, az nem sárga. Ó. Ó. És te melyiket szereted jobban? Ez amúgy kényelmes. És hát ennyire lehet kényelmes az, ami olyan helyen adnak, ahol nincs klíma. Mindegy, a szanitárok erről beszélnek meg 2 napja. Hogy nincs klíma, vagy arról sárga a ruha? Nem, hogy a klíma helyett kértek. Ja, MRI-t meg CT-t? Igen, CT-t, igen. Legjobb barát. Mit csináltál? Elértem Pissivet a Leával. Ja, a Leával. A fát csináljuk meg akkor most. Igen. Fát. Hozd le a sok fát, én még elmegyek egyért. Ja, vagyok. Mert már csak egy köl. Ja. Egy darab fáért jöttem csak. Úgyhogy hagyjatok békén, slimék. Jézusom, megyek. Engem a... Jöttél? Jó. Nem. És két helyen tudok bemenni. Dobom. Adadom neked. Jó. És ide jállótól be tudsz jönni, de jó. Jaj. Kíváncsi vagyok. Wow. Wow. Most van valami cutscene-ed, vagy mi? Nem. Ki te jó ég. De akkor itt, ez mire jó? Semmire. Van, aki be fog ide költözni. Mi a Unimog? Ezek a kis almák majd biztos. Egér. Wow. Jó ét, Bodó. Jó alukálást neked. Amúgy már én is mennék aludni. Akkor utolsó nap volt? Igen, és már jövőre, következőre megy a... Karácsony meg minden. Tolsznak a kezdetre. Csak akkor vedd ki a sajtot, hogy tudjad, jó? Ja. Ja. Meg hogy mi? De kezd tőlem. Nem, tudni fogom. Jó, én magamnál hagyom az én ajándékomat. Szétszedtem az egész házat. Hol a ágyam? Hol lettek a pillangóim? Ja. Utolsó. Na, jó ét akkor emberek. Jó éjszakát, Réka.
Balázs meg megy streamelni senkinek. Nem megyek. Úgy döntöttem. Várja. Na, Már 5 van. Gyere, nézd meg. megnézem őket. 1. Hát, én egyet Nekem 5 láttam. van. Nekem egy, itt van, pont itt fölöttem. Elkülönheted. Isten. Jó. Meg is jött. Ez egy másik kép még. Jó, és tényleg 5. Nem, de tényleg. Na, Nekem csak egy. Szörnyű. Ezt Hát én nem nem fogom lehet. túlélni. itt ágyam előtt. Csodás tátrák előtt. Nézzük a tátrát inkább. Hogy kukolok? Kukolni. Hogy lehet kukolni? Akkor így Nem is. lassan menni. És azt a shift-tel? Elég shift. Ja, ezzel. Bal. Olyan. Nagyon jó vagyunk. Itten folytatjuk 24-től. Yes. Igen. Úgyhogy ez egy hatalmas élmény volt a mai nap. Igen, csak kicsit rage-eltem ki. Csak egy kicsit De nem nem volt. klippálta valaki. Szerintem senki. Nem, és kicsi érdekes. De majd amúgy vág ki bele és rak fel azt a YouTube shortsra. Tetszeni fog embereknek. Nincs De? hol kivágnom, az a baj. Szégyen. Nézzek be. Amúgy megtenném. Na jó. Akkor jó éjszakát, Réka. Jó, épp. És jó sárga ruházást holnap. Arról is küldök ficseket. Küldjél. Na, bye bye. Jó. Szia Réka, jó éjszakát. Jó, épp. Én is elmegyek. Öröm volt ez a mai nap is, mint az összes többi. Jó éjszakát kívánok mindenkinek. Találkozunk még. Bye.